Mindenem hangát tettem, így val egyik dalában, egészen pontosan az Ars Poetica című dalában önmagáról Puskás István Pusi Százhalombattán élő és alkotó zenész, és nála vendégeskedünk most a Paletta Plusban. Köszönjük szépen, hogy fogadtál minket. Köszöntök mindenkit. Hát azt gondolom, hogy ez a kijelentés, hogy mindenem hangát tettem, ha itt körülnézünk a birodalmadban, akkor abszolút megállja a helyét. Így érzem én is. Mikor kezdtél el foglalkozni a zenével, és mik voltak azok az emóciók, inspirációk, aminek a hatására először ragadtál hangszert? Hát azt hiszem, hogy a 80-as évek zenéje meghatározó volt számomra. Ha dinoszauruszoknál kezdem, akkor az Orsos Magnóval kezdhetném, de azért egy picit előrébb jövök. Hát ugye 80-as évek vége fele kezembe került egy nagyon roncs szovjet basszusgitár, amit elkezdtem össze-vissza pengetni, és aztán rájöttem, hogy én ezt rendkívüli módon élvezem. És aztán különböző szocialista termékű hangszerekkel elkezdtem játszani, amik igazából teljesen alkalmatlanak voltak a hangszeres játékra, de nagyon-nagyon nagy élményeket adtak. Én azt hiszem, hogy ez a 87-88-as év volt a meghatározott. Onnantól kezdve akár hova is jártam iskolába, vagy akármit tanultam, nekem egyetlen egy dolog lebegett előttem, muzsikálni akarok, más nem. Kedvenc zenekaraid, előadóid akkoriban kik voltak? Hát nézd, akkoriban mindenki Depeche Módos volt, és én is az voltam, ami egyébként a mai napig is, habár már nem látszik rajtam, de hát kocka frizurám nekem is volt. Ezeket váltották azok a zenekarok, vagy nem váltották hozzátek, ahol a gitárok főszerepet kaptak, nagy kedvencem volt a U2 vagy a Cure, és aztán szépen előrehadva érkeztem a Pink Floydhoz, a progresszív rockhoz, és ezek ma mind a bástyáim a világ mellett vagy ellen folytatott harcban. Miért harcolsz a világ ellen és mellett? A világ bizonyos pontja nem én vagyok, a bizonyos pontja pedig igen. Nyilvánvaló, hogy azokat a pontjait, amit a magaménak tudom, az mellett igyekszem, amennyire tőlem telik kiállni, és amit nem tudok a magaménak, azért a magam eszközével, a magam kis kultúrált módon igyekszem, ha nem is harcolni, de a magam kis transzparenseit víve azokat a nézeteket vallani és tenni, amire úgy gondolom, hogy szükség van, ha nem is a világ változásához, hanem ahhoz, hogy én becsületesen és tisztességesen éljem a mindennapjaim. Melyik volt az első zenekarod? Hát ilyenkor az ember kicsit nehéz helyzetben van, hogy zenekar-e az, amikor behangolatlan hangszereken össze-vissza csörömpöl valaki, mert nyilván volt ilyen. Talán inkább úgy mondanám, hogy az első komolyabb zenekarom, amivel fellépésem volt, a legendás Blues BT együttes. Azért mondom, hogy legendás, mert a Százhalombatta illetőségű, illetve illetőségű tagok voltak benne, akik akkor, tehát 20x évvel ezelőtt a százszombattai kulturális életnek és a tevékenységnek és a dolgoknak a részei voltak. Sok fellépésünk volt a városi környezetben, hát az első battai napokon például játszottam ezzel a zenekarral, ez 94, 5, valami ilyesmi. Azt hiszem ez volt az egyik és az első legfontosabb sok fellépéssel és a blues muzsikának az akkori számos egyéb próbálkozás mellett, de az akkori egyetlen olyan zenekar volt, ami a környéken ezt a műfajt csinálta. Na most több műfajban is ott honosan mozogsz, ezek szerint mindenevő vagy? Teljes mértékben mindenevő vagyok. Hát a közhelyeket már nem dobálom, van jó rossz zene, ezt már mindenki elmondta. Azt hiszem, hogy sikerült ezt magamnak és másoknak is megfogalmaznom, nem is olyan túl régen. Azokat a zenéket szeretem, amik szakmailag értékelhetők. Na most ezen értem azt, hogy amit hangszereken játszanak, ahol az ember izzad a hangszer mellett, izzad egy mikrofonnal, és tesz azért, hogy a hangok megszólaljanak, nem csak egy gombot nyomogat. Én azt szakmainak értékelhetőnek gondolom. Ahol csak gombokat nyomogatom és tátogunk a mikrofonban, én ezt szakmailag nem tartom értékelhetőnek. Tehát úgy gondolom, hogy számomra az a fontos, és akár jó zene, ha szakmailag az én szempontomban szakmailag értékelhető. Természetesen ez még lehet rossz, tehát valaki énekelhet rosszul, vagy játszhat rosszul. De ma ott tartok, hogy aki hangszert vesz a kezébe és próbálkozik, én ezt mindig pozitívan próbálom erősíteni, akkor is, ha esetleg nem annyira megy jól neki. Én értékelem, ha valaki próbál és tenni a kultúráért valamit. Az első hangszered még megvan? Nem.
Sajnos nincsen meg, de az első, illetve a második legfontosabb hangszerem az itt van mögöttem. 23-24 éve van a birtokomban. Ez egy fontos és jelentős életperiódusban került hozzám, és azóta az egész zenei pályafutásomat elkísérte. Szinte minden lemezen vagy zenekarban, amiben játszottam vagy játszok, használom a mai napig is, ha bár kevésszer viszem ki a lakásból, csak kiemelt eseményekre. Nem feltétlen a világ legjobb hangszere, de viszont számomra olyan érzelmi húrokat penget meg, ami a legfontosabbá teszi az összes közül. Akkor sok mindent látott, hallott ez a gitár. Mennyi, vagy mekkora próba folyamatra volt ahhoz szükség, hogy professzionális zenészé válj, és mikor következett ez be? Hát megint a közhelyekkel kezdhetném, hogy a jó pap és holtig tanul, stb., de nem fogom megtenni. A professzionálássá válás első fázis az, amikor az ember rájön, hogy nem profi. Persze attól, hogy ezt még kijelenti, attól még nem biztos, hogy tudja a dolgát, de biztos, hogy ennek meg kell történni, és fel kell ismerni a korlátainkat, amik természetesen nekem is, és minden, még a legmagasabb szinten levő muzsikusnak is van. Tehát mindent mindenki nem tud. Ugye minden zenei kultúrában, minden hangszerrel kapcsolva nem lehetünk otthon. Igyekszik persze az ember a lehetőség szerint a lehető legnagyobb szeletet kiragadni a zene tortájából. Azt hiszem, hogy az én törekvésem ez ügyben, hogy a professzionalitáshoz való közelebb kerülésem minél inkább megtörténjen, az az, hogy igyekszem minél több hangszer, minél több zenei fogás, minél több zenei kultúra, minél többféle hatását és megoldását megismerni a magam keretein belül, nyilván, mert csodákat én sem tudok tenni. Ez egy rettenetes hosszú út, és azt hiszem, hogy még mindig csak a közepének az elején tartok. Ugye rock, progresszív rock, jazz, csak néhány azok közül, amiben country. És melyik vagy te? Ha a muzsikus szét tudja választani a magánembert és a szakmai megközelítést, akkor kétféle válasz van. Ha magánemberként mondom, akkor azt mondom, hogy én a progresszív rock vagyok. Vagyis itthon, ha beteszek a lejátszóba, a zenét hallgatok, akkor valószínűleg kizárólag Pink Floyd, Genesis, vagy Peter Gabriel, vagy Beatles, tehát azok a zenekarok kerülnek be, amik ugye még a kevésbé tudós ember számára is nyilvánvalóan a legmagasabb szintet, a magas kultúrát jelentik a könnyű zenében. Ha viszont a szakmai oldalról nézem, nekem minden stílus kihívás és minden stílus öröm. Imádom a funky soul műfajt. Mondjuk Michael Jackson az egyik legnagyobb kedvencem szakmai szempontból. Ha nem is hallgatok itt, ha minden nap Jackson lemezeket, de például a dalait játszani, vagy a zeneit elemezgetni egy hatalmas nagy öröm és élmény. De ezt mondhatnám mondjuk a country műfajra is. Nem minden nap hallgatok itthon countryt, de olyan zenei nyalánkságokat és olyan csak rájuk jellemző zenei kultúrát tettek le, ami számomra mindig egy nagy örömet jelent, mind játékosként, mind hallgatóként. Ki az, aki a legnagyobb hatást gyakorolta rád? Van esetleg Van. Hát ugye nyilván a Pink Floydot és a Beatles-t mindenképp emlegetnem kell, de hogy ne dobálózzak csak nyilvánvalóakkal. Peter Gabriel az egyik legfontosabb művész volt az életemben a zenei területről nézve. Ennek az az oka, hogy ő értette meg velem, hogy nem egy hangszerjátéka kell, hogy domináns legyen egy zenei produkcióban, hanem az összkép, a hangszerelés, az összhangzás. Vagyis, hogy nem egy valakire kell fókuszálni egy produkció közben, hanem ez minden játékos az egésznek a része, és ennek az egésznek kell együtt jól funkcionálni. Nem véletlen mondtam egyébként, hogy zené oldalról Peter Gabriel a legfontosabb, mert úgy gondolom, hogy ha bármilyen kultúrát meg akarunk érteni, nem csak azon a kultúrán belül kell mozognunk. Ugye nekem nagyon nagy fontos bástya az életemben a filmnézés. Ugye a film és a zene jelentős kapcsolódás, ha csak az egyszeri embernek mondjuk ugye filmzene is létezik. Nekem vannak olyan a nagy alkotók, olyan művészek, olyan rendezők vagy színészek, akik a művészetükkel, a hozzáállásokkal egy csomó olyan dolgot értettek meg velem a kultúráról és magáról a művészet fogalmáról, amit mint zenész is teljes mértékben magamévá tudok tenni és vallani. Melyik a kedvenc filmed? Hát a kedvenc film, ez megint egy nehéz kérdés. Itt hármat szoktam felsorolni, ugye Stanley Kubrick 2001 űrödüsszeje, ami
ami a személeteket megváltoztató film, a másik meg a Tarkovszky összes, de talán a Stalkert meg a Solaris tudnám mondani. Tarkovszky azért nagyon fontos, mert amikor életemben először láttam teljesen véletlen folyton egy Tarkovszky filmet, ez a Stalker című volt, akkor értettem meg, hogy mit jelent művésznek lenni, és mi a művészet, és akkor értettem meg igazán, hogy én még nem vagyok az. Ugye te magad is mondtad, vagy úgy fogalmaztál, hogy az út közepén jársz még. Mennyit változtál az elmúlt évtizedekben? Szakmailag, emberileg, hogy látod magadat? Hát szinte semmit és szinte mindent. Azt hiszem, hogy a változás itt is olyan, mint amikor egy fát metszenek. Ugye lemetszünk gajakat, formálgatjuk őket, de ezzel a fa nem kevesebb lesz, hanem több. Hogyha levágunk róla egy olyan ágat, ami kicsit kilóg a többi közül, ugyanúgy megmarad a többi, és amit levágtunk, az is növekszik tovább. Nem hiszem, hogy erre a kérdésre másképp lehetne válaszolni, ha nem poetikusan közelítek. Kicsit, vagy ha poetikusan közelítek, ha nem, akkor lehetne nyilván ezt egy picit lefordítani. Nem tudom, kinek van szüksége rá, hogy én ezt lefordítsam, de ha kell, megteszem. Kell? Hogyne. Nézd, az emberek próbálnak a magamfajta biztosan, a maga elképzelése szerint minél jobb emberek lenni, minél jobb művészek, minél jobb tevékenykedők azon a hivatáson, a szakmán belül, amiben mozognak. Azt hiszem, ha erre az törekvés megvan, akkor az ember csak jobb tud lenni. Ott kezdődik a probléma, hogyha érkezik a kiégés, az elfásulás, amikor már az embert nem mozgatja az, amit csinál. Azt hiszem, attól tudtam a magam olvasa szerint előremutató irányt végrehajtani, hogy mindig próbálok egyre többet és egyre jobbat, mondom, a magam olvasata szerint tenni. Ebből a szempontból úgy gondolom, hogy sokat haladtam előre. Amiben nem, és azt hiszem, hogy ez nem is fog változni, belül, mint ember ugyanaz a kamasz lelkület maradtam, mint 16-17 évesen, amikor a behangolhatatlan szovjet gitárt pengettem. Ez a része nem változott semmit, szerintem nem is fog. Beszéltünk itt a 90-es évek elejéről, amikor az első formációban játszottál, ez a bizonyos Blues BT. Milyen volt akkoriban egyrészt az aktivitás a fiatal zenészek körében, milyen volt a zenei élet, könnyű zenei élet? Mondhatjuk ezt mondjuk nem is tudom, hőskornak, vagy valamiféle? Bizonyos szempontból hőskor volt, mert az utolsó fontos időszak végét jártuk akkor. Ugye nem akarok nagyon visszamenni megint a dinókig, de ugye a klub élet, az aktív zenei élet, ami ugye az előző rendszerben egy kicsit szűk keretek közé lett szorítva. Ugye az léphetett föl, akinek megengedték, stb. Ebben most nem menjünk bele, nyilván mindenki tudja, aki akkor élt. Ugye abban az időszakban megtörtént az, hogy a klubélet fölvirágzott, ez a 90-es évek legelején, amikor én is kezdtem. És aztán úgy gondolom, hogy ez 94-95 környékéig tartott. Na most pontosan azért gondolnám ezt hőskornak, mert ez egy döntő jelentőségű utolsó időszak volt. Én arra szoktam, itt azt szoktam mondani kedves zenészbarátom, hogy még van mire emlékeznünk. Aki utána kezdte, neki már nehezebb dolga van a saját zenészségére visszagondolva, nehezebben fog majd tudni értékelhető emlékeket felmutatni. Az akkori állapot kicsit fordítottan arányos, kevesebb volt a muzsikus, és több volt a közönség. Ma több a muzsikus lassan, mint a közönség, ennek az okait most nem tisztünk kitárgyalni, nem is gondolom ezt. Zárójelben jegyzem meg, azért nem gondolom fontosnak, hogy elkezdjünk panaszkodni a kulturális életben, a közönség, mert egyéb problémák miatt, mert úgy gondolom, hogy a zenész dolga, hogy zenéjen, a közönségé pedig, hogy elmenjen a koncertekre, ha el akar. Én zenész vagyok, megteszem a dolgomat, tehát én sosem szoktam azon töprengeni, hogy most mi történik. Azon kívül zárójelet bezártam. Ma rendkívül sok muzsikus van, ugye én magam is ugye gitárt tanító emberként rendkívül sok nagyon tehetséges és igazi művészt adtam ki a kezem közül. Olyan, aki már ma nagyon-nagyon-nagyon nagy dolgokat tud, akár 20 éves
korának az elején járva. Sajnos ők már nehezebben tudják majd 20 év múlva az emlékeiket olyan szépen föleleveníteni, ahogy ezt én teszem most. Csodálatos időszak volt szerintem ez a 93-94, az utolsó időszak, amire tényleg jó szívvel tudunk emlékezni. Én úgy is teszem mindig. Volt mestered? Hát erre szoktak mondani, hogy Jimi Hendrix, de talán ez egy kicsit nagyképűnek hat. Igen, jártam gitározni, tanulni Kis Lászlóhoz, akinek most más egyéb, de zenével kapcsolatos, hangszerekkel kapcsolatos dolgai vannak, akkor ő gitártanár volt. Nagyon fontos 8 hónap volt ez az időszakban, én már úgy mentem oda gitározni, hogy technikailag nagyon magas szinten voltam, tehát a hangszer nagyon jól játszottam, de a zenéről viszonylag keveset tudtam. És az alatt a 8 hónap alatt el tudtam indulni az ott megtanuló dolgokkal azon az úton előre, amit aztán később már a magam eréből tudtam megtenni. Persze, ha kevésbé prózai módon közelítem, akkor a Beatles lemezek minden muzsikusnak a mesterei tudnak lenni. Blues BT után mi következett? A Blues BT és a klubkorszak vége mindenképpen összefonódásban volt, az akkor tehát nagyon divatos klasszikus rock és rhythm and blues földolgozásokat játszó zenekaroknak ilyen egy tömegével volt, nekem nem is érdemes elkezdeni sorolgatni. Ugye a Born to be Wild és a társait, ugye, meg az Afrika, meg a többi dalt, ugye nyilván millió zenekar játszotta, és talán még fogja is játszani. A fontos lépés az volt, hogy visszamentem a gyökereimhez, a Depeche Mode gyökerekhez. Ez lett az Apokrif zenekart, amivel hasonló stílusú zenét játszottunk. Ez kifejezetten elektronikus zenei hangszereken íródott. Ugye sokan meglepődnek, de ha itt egy picit majd az ember a hátam mögé és figyel, látja, hogy a billentyűs hangszerek is sorakoznak, tehát nekem a billentyű játék és a különleges szintetizátor hangok ugyanolyan fontosak, mint más. Ugye, ha visszaemlékszünk 8 perccel ezelőttre, akkor mondtam, hogy nem egy hangszer dominanciája, az összhangzása fontos az én olvasatomban. Az Apokrif zenekarral a nagy kedvenc, a Depeche Mode hatásait dolgoztuk fel a saját dalunkban is, és hát volt egyébként később egy komplett Depeche Mode műsorunk is. Sokan mondhatják azt, hogy miért nem a saját dolgait játsza az ember. Itt a saját dolgokról van szó, az, hogy valakinek hatásai vannak, és azoknak tiszteleg. Úgy gondolom, hogy sosem lehet egy muzsikus számára fölróható dolog. Utalok itt majd talán hamarosan a beszélgetés tárgyává kerülő tribute műfajra is, amikor valakitől valamilyen módon játszik valaki valamit, az nem azért van, mert a saját dolgát nem képes előadni. Ez olyan, mintha fölrónánk egy klasszikus zenésznek, hogy miért játszik Bachot. Apokrif után? Az Apokrif után kezdtem el a country műfajjal nagyon behatóan foglalkozni. Az egy több éves folyamat volt előtte is. De utána a country műfaj olyan szinten került az életembe, hogy körülbelül 7-8 év aktív country zenélés akkor megtörtént. Került az életedbe ilyen erőteljesen? Végtelen egyszerű dolog ez. Egy country zenekar gitárost keresett, én meg zenekart kerestem. Nagyon egyszerű ez a történet. Most mondhatnánk, hogy hogyan tud az ember azonosulni egy műfajjal így kapásból. Egy muzsikusnak valószínűleg tartom, hogy ez a dolga. Nyilván nem mindenki tud mindennel minden pillanatban. Én akkor úgy éreztem, hogy a country műfajt meg tudom tanulni és lőm. A country műfajjal való foglalatosságom hatalmas előrelépést jelentett mind hangszeres szempontból, tehát technikai fölkészültségben, mert olyan zenei technikákat, hangszeres technikákat, játéktechnikákat ismertem meg, amit addig nem tudtam. Illetve maga ennek a fantasztikus népzenei irányzatnak a látszólag kevésbé nyitott világa mégis olyan sokszínűséget takar, ami miatt a zenei rálátásom is jelentősen növekedett, olyannyira, hogy ha minden műfajban használom a country hatása, mint például a jazzben is bármilyen hihetetlenül hangzik. Tehát a country is egy fontos pont volt ebben az útban. Mi van még a palettádon? 2007, 8 és 9-es években ugye a Zenebona nevű formációnak voltam a zenei vezetője. Ugye ha valaki nem tudná, fogyatékkal élő fiataloknak volt ez a zenekar, ahol a maguk képességhez mérten mindenki kapott hangszert vagy feladatot, akár csak azt, hogy a kábeleket tekerje össze, de mindenki ebben a dologban tevékenyen részt vett. Ez szintén egy fontos előrelépés volt, mert olyan embereket tanítani meg olyan dologra, amire elméletileg
a társadalom mai ítélete szerint nem alkalmasak, egy nagyon nagy kihívás volt. És én a maga módján, és nem csak a maga módján úgy érzem, hogy ennek, és ők is maximálisan eleget tudtunk tenni. Ugye például a 2008-ban a kultúráért díj, amit megkaptunk a várostól ezen a tevékenységért. Kanyarodjunk rá Hungarian Pink Floyd show-ra. Az együttes hogy állt össze, és hogy kell elképzelni egy-egy koncertet, a palettátokat? A Hungarian Pink Floyd show egy nagyon fontos találkozás volt az életemben, az érzéseimmel és a szakmával. Ugye azt mondtam, hogy hatalmas Pink Floyd rajongó vagyok, és ezt 16 éves korom óta tart a mai napig megdönthetetlen módon. Emlékszem arra, amikor még 16-18 évesen ugye 3 akkordot játszva azon ábrándoztam, hogy de jó lenne valamilyen zenekarban Pink Floyd dalokat játszani. És aztán egy fórumon kb. 10 évvel ezelőtt Pink Floyd rajongók beszélgettek, és odaírtak be bizonyos hirdetéseket, hogy Pink Floyd dalokat játszó zenekar muzsikust keres, és kifejezetten multihangszeresre volt szükség, tehát aki többféle hangszere játszik, ahhoz, hogy ennek a zenének a sokszínűségét, a sok hangzását létre tudja hozni. Ez szinte sorsszerű találkozás volt, mivel egyrészt én nagyon komoly hangszerparkkal rendelkezem ahhoz, hogy ezeket a hangzásokat létre tudjam hozni, ennek a zenének a szeretete is megvolt, a készség, a képesség és az ambíció, hogy ezt csinálja maximális volt. Jelentkeztem erre a hirdetésre, csináltunk egy megbeszélést, egy meghallgatást ez alatt a 10 év alatt, vagy ez 10 év óta ez az esemény kinőtte magát egy Hungarian Pink Floyd Show nevezetű történésre. A Hungarian Pink Floyd Show szintén az útjának valahol a közepén tart. Mondhatnánk, hogy ez a 10 év egy nagyon komoly lecke volt, egy nagyon komoly tanulás. Egyrészt magáról, erről a zenéről. Sosem lehet elégszer meghallgatni és elégszer lejátszani, hogy ne találj újabb rétegeket benne, amiket le kell fejteni ahhoz, hogy még közelebb érj a belsejében zúló eseményekhez, dúló eseményekhez. Ezt úgy lehet elképzelni, hogy először is be kell szerezni minden olyan fontos hangszert és látványelemet, ami ennek a zenének és ennek a produkciónak a megvalósításához elengedhetetlen. Ugye a Pink Floyd nem csak zene, hanem egy összművészeti alkotás. Egy látvánnyal és mindennel együtt működő, teljes hang és kép elegy. Vagyis az autentikus hangszerek mellé a Hammond orgona, a gong, a slide gitár, a különböző egyéb olyan dolgok, amik nélkül ez nem megy, birtokban kellene, hogy legyen, és ezeket használni is kell. Ugye a látványhoz az intelligens lámpák, a háttérvetítés, az ehhez szükséges anyag, ember, technikai, személyzet megteremtése és mozgatása ennek a dolognak szintén a feladata. És ez mellé jön, hogy meg kell tanulni a dalokat, amik komoly zenei igényesség és minőségű alkotások. Nyilvánvaló, hogy mindent az ember pontosan ugye nem tud megtenni, nem is lehet, hogy ez a cél legyen. Én erre szoktam azt mondani, hogy ezeken a műveken keresztül próbáljuk saját magunkat egy picit megismertetni az emberekkel, és viszont magukon keresztül pedig ezeket a műveket. Amit nem tudunk megvalósítani, mivel nem vagyunk esetleg annyian, akkor ott hangszerelésbeli trükköket kell alkalmazni, vagyis el kell gondolkodni rajta, hogy hogyan lehet azon körülmények között ezt megvalósítani, ahogy mondjuk ők tették. Hát végtelen egyszerű példával tudnám ezt az egyszerű hallgatónak, nézőnek is tatuálni. Ugye a Hair című musicalt elő lehet adni őrületes nagy díszletekkel, fantasztikus látvánnyal, meg akár egy picit kamara körülmények között is. És nyilván itt a rendezőnek végig kell gondolni, hogy mi az, amit hozzátesz, és mi az, amit elvesz a műből, ahhoz, hogy mindkét szituációban megállja a helyét. Mi a Pink Floydhoz képest kamaraprodukció vagyunk, ez kétségtelen, de természetesen nagy színpadon is tudjuk hozni a nagyon komoly látványt és minőséget.
hatalmas munka, idő és energia és pénzbefektetés kell hozzá természetesen, de jelen pillanatban azt lehet mondani, hogy nyilván hozzájuk képest, akik stadionokat, őrületes közönséget, megmozgató produkciót hoztak létre, ehhez képest mi nyilván kisebben tesszük ugyanezt. Mennyire remeg meg néha az ujjad, a kezed, amikor elkezdesz egy Pink Floyd-dalt a színpadon, és tudod, hogy ott áll veled szemben egy csomó Pink Floyd rajongó? Hát bizony ez nem könnyű feladat. Én azt hiszem, hogy ez egy kifejezetten jó kérdés volt. Nézd, alaphelyzetben nem kellene, hogy megremegjen, hogyha robot lennék, de nem vagyok az. Még én sem. Bizony nagyon nehéz megfelelni az elvárásoknak. Ugye valaki pontosan ugyanazt szeretné hallani, szinte lehetetlen. És nem feltétlen azért, mert lehetetlen megvalósítani, hanem egy másik ember, egy másik hely, egy másik idő. Így neki is, a másik előadónak és nekem is, és mindegyikünknek saját egyénisége van. Azt hiszem, hiba lenne pontosan ugyanazt próbálni megvalósítani. A klónozás az nem fog teljesen azonos lenni az eredménye, még ha látszólag úgy is tűnik. A Ctrl-C, Ctrl-V tehát nem történik meg. Mivel én próbálom a zenedarabok eredeti zenei gondolatiságának a maximális megtartásával a saját egyéniségemet, a saját ízemet beletenni, kicsit kisebb a kézremegés, mivel a tétje ennél ekkor ebben az esetben kicsit lejjebb megy. Bármikor tudok már, bocsánat, azzal takorozni, hogy hát ez én vagyok egy picit, vagy én is vagyok egy picit ezen a zeneművön keresztül. Annak, aki pontosan ugyanazt szeretné hallani, nyilván akkor egy pici, akár egy pici rossz száj is maradhat, tétezzük föl abban az esetben, ha nem elégszik meg, vagy ha nem tetszik neki az a produkció. De hál' Istennek az ellenkezője is lehet. Aki azt mondja, hogy hű, nekem ebbe pontosan azt tetszett, hogy benne volt a ti, vagy a te, vagy a zenekar tagjainak az egyénisége is. Ezt a célt tűztük ki magunk elé, ezt az utóbbit, tehát hogy a saját egyéniségünk is benne legyen. Már csak azért kell remegnünk, hogy amit kitaláltunk a próbán, az pontosan sikerüljön, ami azért nehéz feladat a körülmények függvénye. Térjünk vissza ide a birodalmadba. Hány hangszer van itt összesen? Hát számszerűleg nehezen tudnám meghatározni. Azt hiszem, hogy 15-16 különböző hangszer van, gitárok, billentyűk, ütős hangszerek, mi egyéb. Ezeken mindegyiken játszom, és természetesen föl szokták tenni a kérdést. Egyéb technikai berendezések természetesen amik fontosak, hogy ez meg tudjon szólalni. Nyilván itthon nem szoktam nagy hangerőt alkalmazni, de ahhoz, hogy az eszközöket tudjam jól használni, technikailag is felkészültnek kell lennem minden szempontból. Egy-egy hangfelvétel elkészítése, akár egy demo felvétel elkészítése, egy-egy zeneötlet megvalósítása mind-mind komoly technikai fölkészültséget igényel. Hát ugye, ahogy mondtam, ez volt az első hangszerem 20, ami itt van azok között az első 20x évvel ezelőtt. Ez a folyamat azóta csak befele áramló volt, tehát ki a lakásból, a tulajdonból hangszer nem ment, csak befele érkezett. Eladni nem is fogok soha semmit, ez garantált. Ezek fontos része az életemnek, tehát nem is tudnék más körülmények között élni. Kicsit talán túl technicizáltnak tűnik ez így, de ez vagyok én, de ez mellett itt vannak azok a dolgok is, amik nem ennyire a technikáról szólnak, a könyvek vagy a macska, amik ellenpontozzák ezt a kicsit technikusnak tűnő életet. És ennek a tanítványok is. Milyen mesternek lenni? Nézd, a tanítás az életemben a művészi önkifejezés egyik legtökéletesebb formáját jelenti. Ennek az az oka, hogy a tanítás során átadott információk maximálisan mindenféle ferdítés nélkül zajlanak. Félre ne értsd, nem arról van szó, hogy a koncertek során hazudnék a közönségnek. De nyilván egy előadandó zenedarab és a közönség igénye valahol valamilyen megformálást kell, hogy adjon. Míg a tanítás során az átadandó információ az készen az, amit gondolok. Nincsenek külső tényezők, amik ezt befolyásolnák. Tehát úgy gondolom, hogy a legteljesebb önkifejezési forma. Azt mondom el, és abban a pillanatban, amit szükséges, hogy elmondjak. A diákok
hála jó Istennek nagyon szeretnek hozzám járni. Az, hogy milyen mester vagyok, vagy milyen mesteré váltam, vagy fogok, azt hiszem erről én nem fogok tudni beszélni. Az, ami biztos, hogy én nagyon szeretek átadni, tanítani, és erről a városlakó diákoknak jelentős tömege győződött, és remélhetőleg fog még meggyőződni. Mondhatnám azt, hogy főállásban foglalkozom a tanítással, tehát a hétköznapjain jelentős időben ez töltik ki az életem ezen részét, ilyen körülmények között, tehát teljesen autentikusan és maximálisan a zenére koncentráltam. Van-e álmod? És ha igen, mi az? Vannak konkrét álmaim, ugye szoktuk mondani, hogy ezeket nem mondjuk ki, mert nem történnek, meg azért körül lehet írni. Nyilván szeretnék minél tisztességesebb körülmények között minél többet muzsikálni. Ezzel nagy titkot nem árultam el. Amit már nem fogok megtenni, bocsánat a kifejezésért, kedves közönség, a WC ajtó alatt, mert nem szeretnék játszani. Tehát a vendéglátó helyen a pult előtt 1-1,5 négyzetméteren szorongva zenegépet játszani, azt már nem fogom megcsinálni soha, ez biztos. Ezt talán ki lehet mondani, nem kiabálom el. Tehát próbálom a legkisebb körülmények között is, ami ugye átcsúszik még a léc fölött, azt a maximálisat nyújtani, amit csak akkor abban a helyzetben lehetséges. Természetesen fölfele nincsenek határálmaim, csak a realitás szab ennek határokat. Mint muzsikus, mint talán nagyképpen fogalmazva művész, egy kicsit több gondolat kering azért a fejemben. Legfontosabbnak azt tartom, hogy mindig bele tudjak nézni a tükörbe, mint zenész. Tehát tőlem nem fognak olyan dolgokat hallani, amivel nem tudok azonosulni, kizárólag csak az anyagiak miatt. Vagyis pénzért nem fogok olyan dolgokat játszani, amit nem akarok, ez biztos. Ez egy meghatározott dolog az életemben. Hozzáteszem, ez nem túlságosan nehéz dolog. Mivel ma pénzt szinte csak olyan dologért adnak, amivel nem akarok azonosulni, a saját dolgommal nagyon kevés vagy minimális pénzt vagy semennyit lehet jelen pillanatban keresni, az okait most nem célunk, és nem is kell, hogy taglaljuk. Próbálni fogok mindig úgy játszani, hogy aki megtisztel azzal, hogy bármelyik előadásomra megérkezzem, az úgy tudjon hazamenni, hogy itt a lehetőséghez képest a maximumot kapta, és ez a legnagyobb és legfontosabb célkitűzésem a zenészként az életben. További sikereket kívánunk neked!